Az 1956-os októberi ellenforradalom Magyarországon. 9. rész. Sala világnézete. Idézet. A magyar népi demokrácia története. 1944-1962. Az ellenforradalom nyíltá vált. Október 28-án a KV jóváhagyta az ellenforradalom forradalommá nyilvánítását. S egyúttal hozzájárult a felkelők több követelésének a teljesítéséhez is. Ezt követően Nagy Imre rádió nyilatkozatban adta hírül, hogy a forradalom elérte célját. Egyezmény született a szovjet csapatok Budapest területéről való kivonulásáról. S tárgyalások kezdődnek a szovjet haderők Magyarországból való teljes kivonulásáról is. Megszüntetik az államvédelmi hatóságot, a fegyveres erőknek tűzszünetet adtak ki, a felkelők osztagait beillesztik az állam fegyveres testületeibe, felemelik az alacsony fizetéseket és nyugdíjakat, illetve rendezik a béreket és a normákat. A különböző helyi bizottságok működésének koordinálására megalakult a Hazafias Népfront Országos Nemzeti Bizottsága. A kormány javaslatot terjeszt az országgyűlés elé, hogy az ország címere a Kossuth címer legyen és március 15-ét ismét nemzeti ünneppé nyilvánítsák. A központi vezetőség azt remélte, hogy ennyi engedmény árán majd nyugalmat teremt. Ennek azonban éppen az ellenkezője következett be. Mert a fegyveres csoportok mögött álló burzsóá restaurációs erők, és az őket támogató imperialista körök, a párt demoralizáltságát, szervezetlenségét és vezetőségének bénultságát látva, még csak most indultak rohamra igazi céljaikért, a hatalom megszerzéséért, a tőkés rend visszaállításáért, és Magyarországnak a szocialista országok családjából való kiszakításáért. Az ellenforradalmi fegyveresek, október 28-ától kezdve, a tűzszünettel mit sem törődve, folytatták a pártbizottságok feldúlását. Megrohamozták a rendőrőrszobákat és a kerületi kapitányságokat. Ahol nem ütköztek ellenállásba. Mert a budapesti rendőrfőkapitány a rendőrség ellenállását megtiltotta. Behatoltak az üzemekbe és más objektumokba. Emellett, folytatták a bűnözők kiszabadítását. S az utcákon megkezdődtek az embervadászatok az AVH-sok és a kommunisták kézrekerítésére. Akiket a kiszabadított bűnözők helyére a börtönökbe zártak. Vagy a helyszínen meglincseltek. A kormány ama határozatát, hogy a fegyveres csoportokat beépítik az állami fegyveres erőkbe, az ellenforradalmárok arra használták fel, hogy minden szinten átvegyék az állami fegyveres erők vezetését. Saját csoportjaikat azonban nem oszlatták fel, hanem megerősítették és újakat is szerveztek. Az első napok múltán a diákok és más megtévesztett fiatalok jó része, rádöbbenve, hogy kik irányítják őket, otthagyta a fegyveres lázadók csoportjait. Helyükre most a börtönökből kiszabadított bűnözők és más lumpenelemek ezrei álltak be forradalmárnak.